Kollár a központnak. Vétel. Hallgatlak. Biztos ez a havai méztelep utca? Vétel. Biztos. Miért, valami baj van? Nem találom a címet. Vétel. Próbáltad már hívni? Nem veszik fel. Vétel. Jó, akkor majd én... Anya! Jól van, hát tudom, hagylak dolgozni, de már 20 perce túl vagy az időn. Úgyhogy igyekezz, kisfiam, és ne felejtsd el hordani azt a jó láthatósági mellényt. Hallod? Ja. Ezt elvesztette. Tényleg. Köszönöm. Még szerencsére megláttam az úton. Kensz rá valami? Tessék? Használsz valamit a fejedre? Nem létezem. Ez nem megy a szemével. Hova csak ezt? Hát ez az. Várjál, hozok egy kis kézitükröt. Maga mit csinál itt? Jó napot! Én hoztam a pizzát. De a késés miatt nem számolunk fel szállítási költséget. Ja, ezeket a barátja adta nekem. Elnézést. Kis! Jelen! Mi történt a parókákkal? Valaki, gondolom, szétdobálta őket. Hallgatom. Köszönöm. De inkább visszaadom, nem fogadhatom el. Kis! Ne bóckodjon, igazoltasson. Személyt, lakcímkártyát, jogosítványt. Nézzék ki, valószínű eltévedtem, nekem ki kell szállítanom a pizzát. Nem maguk rendelték? Szolgálatban. Akkor nem arasszanak, tovább mennék, késésben vagyok. Kis? Igen, így. Mindent felírt? A behatoló összes adata rögzítve van a jegyzőkönyvben. Milyen behatoló? Nem ismerem. Csak nyugodtan, Kollár. Nem sürgeti magát senki. Nekem csak ki kell szállítanom a pizzát. Nézze meg még jobban.
vizet. Hát, hogyne. Kis! Csak egy pohár vizet kérnék. Vegye nyugodtan a kezébe. Nézze. Nekem naponta, Ez volt az utolsó flakon. nekem naponta 20-30 pizzát kell kiszállítanom. Az is lehet, hogy láttam már. Szóval ismerte. Ha újra látná, megismerni? Hová megyünk? Mit kérdezősködjél annyit, kollégám? Mi az ott? Jobban vagy, kollégám? Nem én voltam. Mi nem voltál te, kollégám? Nem én öltem meg. Ki beszélt egy gyilkosságról, kollár? Maga mondta. Mondtam én ilyesmi. A jegyzőkönyvben nem szerepel. Értsük meg, nem én öltem meg. Nekem csak ki kell szállítanom a pizzát. Halló! Halló! Ó, de jó, hogy mondja. Nagyon éhes vagyok. Igen, már megérkezett. Viszont hallásra. Már megint tettek rá kukoricát. Pedig milyen jó lett volna. Nem igaz, Kis? Hogy a faszban hát egy szépen. Fiam, mi van? Mi a helyzet a havaival? Közben más rendelések is befutottak, hát vissza kéne jönnöd minél hamarabb. Bence, haló? Ha miért nem válaszolsz? Bence, történt